Hát igazából sziasztok! Itt vagyunk ugye az első videóban. Mindenki ismer már ugye, aki nézett engem az első ilyen jobb videónkban. És hát köszönöm nektek ezt a 4 feliratkozót, amit sikerült szereznem. Nagyon szépen köszönöm. Hát akkor szerintem kezdjük is el, mert a mai nap Roblox játékokat fogunk kipróbálni, ami a úgynevezett Stila Brainrot kopia. Olyan én most nem annyira szereztem a Stila Brainrotot, most itt az a baj, de hát nézzük meg, hogy milyen kopik voltak már itt. Úgyhogy nézzük meg a legelsőt, amit mi próbálunk, ez a Stila Plane. Hát most nem úgy néz ki, hogy sokan játszanak. Jó, holnap lesz egy event, belépek, a készítős a normális. Hát oké. Nézzük meg ezt a Stila Planes. Plusz az a baj, hogy én egyszerűen nem is értem a Stila. Jó, lehet, 10 éves vagyok, most komolyan. Lehet, hogy én most nem értem azt. Most én sokkal jobban szeretem a Jandelt, mint a Samit. Aki nem így van ezzel, akkor az ne nézzen. Aki nem akar, ne nézzen. Jó van ez úgy. És lelukottam itt az egyik fanom, és így beszéltek az egészbe. Úgy glitter. Mi van? Hát jó, ezzel megjátszottam egy csomót, amúgy Korovánt, ezt itt most elselleljük, és akkor veszünk helyette valami jót, mert 23 milliónk van, amúgy jó. Nem rossz. Nézem, hogy vannak jó repülők. Space, Satellite, nem? Origin, Underweight, ezek itt. Jó, hát ez lenne az első. Itt meg is nézzük, Citation. Aha, hát ez egy hasonló, mint a Stila Brainrot. Igen, ez hasonló, és arra is kell vigyázni, hogy tudjátok, hogy miért kell 99 Robloxba. Az, hogy lerúgol. Én tudom, hogy 89-be kerül a Stila Brainrotban, tehát ez már is egy, hát nem egy jó dolog. Úgyhogy szerintem nézzük meg, mi van itt a showban, azt lépjünk is ki. De nézd a skip. Egy ilyen. Jó, most. Jó, igen. Nézzük is ezt meg. Hát jó barátom, akivel is fogunk csinálni videókat, meg ez. Hát ezt tudjátok, még is bagos a gépen, de hamarosan már jó lesz minden. Selejük el ezt ilyen Cessna. Jó, 380 nem vagyok, azt akkor van megy. Hát ez lenne az első Stila Brainrot copy, úgy mondva. De hát ennyi elég is volt mára. Na, sziasztok!